Sziasztok gyerekek, újra itt jelentkezik a Fáraó, nem amúgy én vagyok Kevin, és ebben a videóban meg fogom mutatni, hogyan tudjátok letölteni a Need for Speed Underground 2-t. A kis tesóm trollkodik a háttérbe, szokás szerint. Először is beírjátok a böngészőtökben, nekem most Chrome van, hogy Ocean of és üttök egy entert, Ocean of Games, erre rámentek itt rögtön erre, így itt is lesz keresés, itt Need for Speed Underground 2, így. És itt van, hogy Need for Speed Underground 2 Free Download. Erre rámegyünk. Itt a tetején nem érdekel minket. Hú, nagyon szar a net. Nem bejöttem, mert vettem csinálni. Itt van, hogy download. Arra rámentek. Mondom, arra rámentek úgy. És ezt az oltat be fogja tölteni, de ez nem kell semmire. Látjátok, itt automatikusan letölti, de nekem már nem kell letöltenem, mert nekem már le van töltve, úgyhogy én most nem töltöm le. Na, beléptek ide a letöltésekbe, hogyha ugye letöltöttétek, és majd torrenttel kell letölteni, vagy WinRAR-ral, a rák tudja már. Ugye nekem már nincs itt a fájl, mert én, ugye, mert hát nekem le van töltve a Need for Speed, minden fájlt kitöröltem, most nem mindent, de futtató fájlt, mert minden faszomat kitöröltem, ami nem kell. Ugye, hogyha nektek le van töltve, meg lesz minden fájl, lefuttatjátok, és hogyha befejeztétek a futtatást, meg lesz nektek az eredeti Need for Speed Underground 2.